Támbaktáli rajzokat Nézd, szerintetek akartam felmenni neked! Nyilatkozzatok, testvérem! A postás azt mondta nem! Sziasztok, itt vagyunk a Rácz Family Show-ban, most fogassuk a Rácz Family Show. Én is Te kaptam itt bele tudom a szerepet. rekáti tedből a zenedobozba, Szeretek, hogy és nem én lájkoljátok. voltam, itt van! Osszátok meg a videókat, és iratkozzatok fel a csatornára. Baktáli Tamás. De csak rak bele, fiam. Na, húzzon rá! Na, menjünk! Jézsúvá! Baktáli Tamás, furagágyukba! Össze magam! Mi? Menjünk! A én ember! Ragjál vele! Azért mondom már, hogy tenni olyan mésznek törik. Fiánkat kevés jó szám, jó ember! Jó, hogy fiánk nem te jó ember! De te mindig azt csinálod, amit nem te. Milyen mozdulatban van? Fél a tészta. Hagyjál már szobranyádat tenni! Itt van a Bakó Ádám papólapos hója, legyetek áldottak! És osszátok és lájkoljátok a Na, videót. csak bejön, odaadja. Ha nem Tetszett adja, nem ez a adja. videóklip? Addig az enyém meg. És ez a kis De film? az nem az, Tetszett, az akkor annyi osszátok maga, meg, ideje. és iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra. Ja, csinálj nekem abból. Mert így is azt mondta, elcsodáltatok, formálnotok, kikaptok, bele is vágom. Föl a kis pogácsot. Ejtenek az Isten basszom el! Ja, te ilyen Hát halkal! tedd le! Nem a tiéd! Dehogy nem! Na!